A Madarász Imre Egyesített óvodában a hagyományos táborokat nem tudták megszervezni, hiszen minden óvoda folyamatosan nyitva van, így 5 hetes projektekben dolgoznak mind a 9 óvodában, tudtuk meg Gulyás Ferencné intézményvezetőtől. Mint megtudtuk, az 5 tehetséggondozó tábor programját kicsit összegyúrták, és 5 hetes projektet állítottak össze. A Kunok útját járva címmel a hagyományápolás a helyi nemzeti értékeink megőrzésének átadására. Most ez a nyári időszakunk teljesen más, mint a korábbi években megszokott, hiszen valamennyi óvodánk nyitva van. 2 hetes szünetre fognak bezárni az óvodájaink, így ez teljesen át kellett, hogy struktúráljuk a korábban kialakított nyári életrendünket, amiben nagyon komoly helyet foglalt el az 5 óvodai táborunk, amely 1 hetes ciklusba zárta a tehetséggondozó munkánkat évvégével. Most ennek a megszervezésére így a nyitva tartott óvodákban nincs lehetőségünk, de nem szerettük volna, hogy mindaz az érték, ami ott az elmúlt években megszületett, mind szakmai tartalomban, mind eszköztámogatottságban, hogy ez most elveszen ebben az évben, hanem nagyon szerettük volna, hogy ebben az évben is a gyerekek hozzájussanak olyan nyári tartalmakhoz, olyan nyári élményekhez, amelyeket itt az óvodába tudunk biztosítani. Így az 5 tábornak a programját egy kicsit összegyúrtuk, és egy 5 hetes projektet állítottunk össze, amelynek a címe a Kunok útját járva. Minden hétnek van egy témája. Az adott óvoda sajátosságainak figyelembe vételével állították össze ezt a tábori programokból az óvodapedagógusok. Ilyen nagyon fontos az intézményünk mindennapjaiban is, évközben is a hagyományápolás, a helyi értékeink, a nemzeti értékeinknek a megőrzése, az átadása, és így erre építettük az 5 hetes projektünket. Ezen a héten kezdődött. Ezt az 5 hetes projektet minden óvoda megkapta, és a kidolgozott tevékenységekkel egy-egy hétre rész projektek indításával az óvoda sajátosságainak figyelembevételével szervezik meg a kolléganőim a nyári élet kistábori programjait, hiszen minden óvodának helyi adottságából, személyi tárgyi feltételeiből adódóan más-más lehetősége van a projekt megvalósítására. Most ez a hét az Én vagyok a Kunsági Fi című projekthetet kapta, és hát ebben most szerepet kap a birkafőzés, a karcag jelképe, a birkával való ismerkedés, ennek a körbejárása a témával, a játékoknak a megszervezése. Így most ezt szervezik valamennyi óvodánkba különböző programokkal. Beépítik az 5 hét tartalmába a tábori programokból. A záró programunk lesz az aratás, az 5. hét, ez a július utolsó hete lesz. Közben lesz projekthét a kismesterségekről, különböző olyan dolgokról, amik eddig is megvalósultak a programok során, úgyhogy nagyon érdekes programok várnak így is a gyermekeinkre az óvodákban. Nagyon örültünk, hogy most erre az időszakra már most kinyithattak a közművelődési intézmények, helyszínek, és így lehetőségünk nyílik arra, hogy itt a helyi értékeinket felfedezzük a gyermekekkel, a természeti, az épített örökségeinket, tehát ez nagyon-nagyon fontos, és így, ahogy most itt vannak a gyermekek a tájházban, itt vagyunk együtt, lehetőség lesz majd a múzeumban a látogatásra, a fazekas házba látogatásra, úgyhogy ezeket igyekszünk kihasználni, és hát nem utolsó sorban a lombkorona sétányra, egy kirándulásra a gyermekekkel, és hát kinek milyen helyi adottságai vannak, hiszen lesz, aki a kutatóintézet arborétumát fogja megtekinteni, lesz, aki a szélmalomhoz fog elmenni, ez ugye óvodánként változó, nagyon fontos, hogy itt a családok is majd bekapcsolódnak alkalomattán akár a programokba is, vagy akár abban a formában, ahogyan említette, hogy a gyerekek élményei alapján majd a családok is tesznek közös kis programokat, és hát itt ugye az 5 táborunk az a kézműves tevékenységek programjaiból, a zenei területről hozzák azokat az anyagokat, akkor a környezeti táborunk, a környezetvédelemmel kapcsolatos, a kerékpározás kultúrájával kapcsolatos témákat ajánlotta ki a kolléganőknek. Van a fejlesztő táborunk is, amelyik szintén ugye ezekben a programokban nagyon sok támogatást nyújtott, és nem utolsó
elsősorban a néphagyományőrző táborunk, amely pedig kimondottan a helyi értékeinkre építi a program elemeket, úgyhogy ezekből készült most el ez az 5-7-es projekt, amiben részt vesznek az óvodásaink. Jelenleg közel 330 kisgyermek van az ovikban. A létszám az előrejelzések alapján folyamatos lesz. Augusztusban 2 hétre zárnak be az óvodák, akkor csak ügyelet lesz. Ez a létszám az előrejelzések alapján ez folyamatos lesz, majd ott, amikor ugye 2 hétre bezárnak az óvodák, ott egy picit augusztusban csökkenni fog a létszámunk, de nagy öröm volt a szülők számára is ez a döntés, hogy az óvodák nyitva vannak egész nyáron. Nekünk okozott egy kis fejtörést, ugye így az átszervezése a megszokott programjainknak, de azt gondolom, hogy így a tábori programokat nagyon-nagyon jól sikerült, és emellett még sikerül a kolléganőknek a szabadságát is úgy kiadni, hiszen ez is a nyári időszakba kerül sor az óvoda dolgozóinak, hiszen szeptembertől pedig teljes létszámmal fogunk indulni. Gulyás Ferencné szerint a korábbi tábori programokat nagyon jól sikerült átszervezni 5-7-es projektre. És közben a kolléga nők szabadságát is ki tudják adni, hiszen ez a nyári időszakra esik. Így szeptembertől teljes létszámmal megújult erővel tudják az új tanévet kezdeni.